18. vattai kupa, tehát gyakorlatilag már rutinból kellene, hogy menjen, de természetesen a nap elején, amikor elkezdik, mindig vannak zökkenők, késésre indultunk megint neki. 8 órakor volt egy megnyitónk, akkor felsorakoztak a csapatok, köszöntöttük őket, utána pedig már meg is kezdődtek a mérkőzések. Körülbelül 3-2-ig fognak tartani a meccsek, és 2 órakor lesz egy eredményhirdetés. És akkor mindenki játszik mindenkivel? Mindenki játszik mindenkivel, 2x20 perces a egy mérkőzés. Egy kicsit mesélj nekem a csapatodról, mit kell róluk tudni? Szokás szerint több csapatból tevődik össze, játszanak a fiúk Kecelen, Soltvadkerten, illetve a helyi kiskörösi MB2-es ifjúság, illetve felnőtt csapatba. Tehát igazából összeszokottságról nem igazán beszélhetünk. Itt a Vattai Kupán Diákolimpián szoktak együtt játszani a fiúk. Ugye azt tudjuk, hogy a Vattai per pillanat csarnok nélkül van. Hogy tudtok edzeni, mennyit tudtok gyakorolni? Hetente egy alkalommal jövünk ide be a sportcsarnokba, ezt az egy órát kapjuk meg hetente, illetve minden srác a saját egyesületében edz, és ez a heti egy óra, amit együtt tudunk itt edzeni a városi sportcsarnokban. Mit vársz végeredménynek? Van-e valamiféle elvárás a srácokkal szemben? Én úgy látom, hogy az előző évekhez képest úgy komolyodtak ezek a srácok. A negyedik éve játszanak itt a Vattai csapatba, és én azt látom, hogy sokat komolyodtak, és ők is elszántak a tekintetben, hogy megnyerjék ezt a Vattai kupát, hogy bízom bennük nagyon. A hazaiak fölényét jelzi, hogy a külön díjakon is a kiskörösi fiúk osztoztak. A legjobb mezőnyjátékos Bezsenyi Ákos lett a Vattaiból, a gólkirály Barna Imre Márk ugyancsak a Vattai csapatából, a legjobb kapusnak a Petőfi Stordik Rolandot választották, a legjobb hazai játékos pedig Patai Denisz lett ugyancsak a Vattaiból.